Medve az a fekete, úgy nyúlik, mint a parítja gumiék. Mint a kígyócukor, na. Van ott Kígyócukor. mennyi gumicukor, minden. Matacukor kell, nem Nem gumicukor. mezünk, nem videózunk. Internetre Kint van a nem kell. rendőrség. Internetre, figyelj, internetre engem nem kell felvenni. Azért? Mi az az internet? Oda megy, internetre. Az micsoda? Mi az? Agyilag nem vagyok zokni. Mi az az És internet? tudja. Az hol van? Itt van internet, itt a környéken. Minden fele van. Műamlik, hallgatok, kimentek ott a internet. Figyelj előre, figyeljétek előre. Nem figyel előre. Előre, hát én egyfolytában Én nem előre hallgatok. nézek. Előbbrébb már nem is tudok. Mi a geci az internet? Tövőleg ez a bírónak. Szavatok előre. De a levegőznek. Azt mondja, hogy nem figyel. Igazán jó a levegő. Mi azt mondja, hogy nem jó a levegő. Itt a busz megálló, itt van internet, vagy mi az? Az bacillus, vagy mi az? Töményre, internet, busz meg Az orvosság, vagy mi az? Én nem tudom. Nem fogytak le a busz meg a Az orvos? Mi az az internet? Ja, majd kérdeznek. Zsolti, mi az az internet? Nem hiszem, nem tudjuk. Kérdeznek, FBI. FBI, internet, most akkor mi van? FBI vagy internet? Ott van az FBI-ja. FBI? Ó, azt a kurva, gyerünk menni a kutyába, azt kell még drogot ne találják nála. Az Ambúgyi, még a Szécsipa. Van Oszlóba koncertezik, mindjárt most kell azt felhívom mondják el. Zambó Jimmy-t. Oszlóba Személyesen. koncertezik. Személyes. Motiba ment lefele. Azt mondják, Oszlóban van Meg koncertezik. a Szécsipa. Na, Szécsipa. Szécsipával együtt, mi? Meg láttam a hullaját, hogy a személy, pont váltott benne. Meg Bangó Marita. Pont akkor. A még éle bangó. Mondják? Se nem vatta, se nem cukor. Ha van belőle, akkor vatak. Jó volna, ha lenne belőle, de nem Ott árul van vatta a fotballpálya, ne. Hol? Fotballpálya. Itt Azt mondták, lementek hogy itt nincs sehol a környéken vatta cukor. Néni. De én tudom, hogy itt a templom melegen. Elmentek ott a fotipálya. Cukor minden. Nem. Mi az? Folyik a víz? Játszasz? Lehetek a lőre. Nem kell ide Mercedes, legyünk kívül vagy, szétbaszom a szálatokat. Vannak ilyen Szerintem ez 32-es nem csak a lába. féle itt, nem? Vannak ilyen 32-es lába. De ha megmesélem, Nem csak a féle, hogy mert nézem már meg, akkor a köszöntöm. lábukon, azt nézelődik, azt mondja, mit vettem el, mit vettem? Ez a lábat is. Úgy, hogy ez van alkalma. Hát akkor még van. De még mondom, hogy olyan csak Na. a féle itt. Mondtam neki, mi ez az interneten? Közé nem vagyok annyira. Hát ő. Interneten nem kell tenni azt. Tedd el a izét. Tedd el azt, mondja. Biztos, hogy nem Hagyj is. össze, nem.